Mi vagyunk az Experience Balkán csapata, ez egy nemzetközi Balkánt szerető baráti társaság. Jó napot! Tehát mi vagyunk egy nemzetközi baráti társaság, és annak magyarországi civil szervezete, az Experience, a Balkán Calling Egyesület 2014-ben alakult meg. Hát a Balkán különböző élményprogramokat szervezünk, különböző interkulturális tréningeket, továbbá nagyon hosszú a tevékenységünk, de amit ugye nagyon szeretünk, hogy nem csak a balkáni népekkel, nem csak a Balkánnal foglalkozunk, hanem Magyarországon is. Tehát a Magyarországon élő balkáni nemzetiségek településére szervezünk ilyen interkulturális sétákat, kulturális napokat, gasztró élménytrippeket. Volt már ilyen Lórév plusz Ráckeve szernap, Tökör, és volt ilyen Lev Tustok, Pomász, most volt Belojanis, görög-macedón séta. Ezeket mindenkinek szeretettel ajánljuk, mert nagyon izgalmasak. Olyan települések, ahol általában Magyarországon nem is nagyon járnak emberek. Még annyit röviden, az interneten megtaláltok minket az experiencebalkan.com-on és a Facebookon is ezeken az elérhetőségeken. Az Egyesületnek csak gyorsan mondom, mert hosszú a téma, különböző balkáni kulturális és sportrendezvényeket is támogat és részt vesz. Az egyik az ilyen a Koszovói Gunár Fesztivál, arról majd lesz szó, a másik pedig például ilyen a Malom Fesztivál a Szerbia Orom településén, ez egyébként ugye a Vajdaságban van. Mi kerestük meg őket, mert rendkívül szimpatikus a csapat. Itt is szervezünk ilyen félnapos, egynapos élménysétákat, amit vajdasági wellnessnek neveztünk el. Különböző koncerteken az Egyesület tagjai sporteseményeken vesz részt, és mindenféle magyarországi programokra is járunk, a közös mozizástól kezdve a magyarországi Chantel koncerten át. Tehát akit ez a téma érdekel, várunk az Egyesület keretein belül, jelezze. Tehát ezekre mindig megyünk, meg hirdetjük is a Facebookon. Itt nagyon sok utazás volt az elmúlt 15 évben, keresztül-kasul bejártuk a Balkánt. Az első ilyen kisbuszos élmény, tréningünknek a részevőit lehet látni, a másik évben pedig mi vagyunk itt egy 6 országos, igen sokoldalú balkáni nyaraláson. Rengeteg képünk van, tehát nem megyek bele, ez csak egy ízelítő, hogy kisebb csapatos, 2-3 fős programokra is vagyunk, meg ilyen 10-15 fős is. Itt a Gunár Fesztiválon, ahol majd lesz videó, voltunk egy első magyar csapatként kint, és hát valószínűleg azóta a magyar csapat nem volt, de külföldi sem nagyon. Aztán vannak a rövid hétvégés bulik, itt egy belgrádi szilveszter, tehát ezek egy ilyen élmény hétvégék, amelyre mindenkit mindig szeretettel várunk, teljes mértékben önköltséges, szétadjuk a benzint, a rezsit, stb. Vajdasági wellness programunkban az is rendszeresen van a Vajdaságban, tehát évi 1-2 alkalommal. Borkostolótól kezdve a gasztroélményekben, ugye felkeressük a vajdasági nemzetiségek településeit, mint például Lovcsenácban a montenegróiakat, szerbeket, ugye magyarokat, horvátokat, bonyavácokat. Malom Fesztiválnak szerveztünk Budapesten ilyen promónapot, jövőre is lesz, rendkívül jó a Malom Fesztivál, én elég sok fesztiválon voltam, nagyon sokat, a világ egyik legnagyobb fesztiválja. Ezt más is így gondolja, a 24.hu készült erről egy videó is. Itt egy tököri rácsétáló van kép, ezek ilyen egynapos programok, evés, ivás, kultúra, a honismeret, meg a nemzetiségek ismerete, megismerése. Lórévi szerblap rendkívül jó volt, egy nagyon kis település, Lórév, ugye 50%-a még most is szerb, a középkor óta laknak ugye ott szerbek, itt kérésünkre pleskavicát is sütöttek. És hát próbálunk minél több programot úgy szervezni, hogy a társadalmi felelősségvállalással egybekötve, például az egyik koszovói programunk keretében, Fuskoszovában, azaz Ribómezőben, a településnek ez a neve, egy adományokat vittünk is egy helyi ilyen alapítványi iskolának a diákjaival ismerkedtünk, akik egyébként azért járnak iskolába, mert összeszedik a gyerekeket, mert a szülők nem vinnék el, és így önkéntesen tanítják őket. És akkor itt kezdődik az általában a bemutatója, a Novi Pazari Sandzsák, amely Európa egyik legkonzervatívabb és legérdekesebb területe. Aki kér, az szóljon.
Van, még én körbe megyek. Jelenszer kényszertartásra. Ügyeltelemben még nem. Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Igazából amikor Zoli egy 3-4 hete megkért, hogy tartsak egy rövid előadást itt, nem is volt kérdés, hogy melyik terület áll a Balkánon a legközelebb hozzám. Viszont amikor így végignéztem a fesztiválnak az előadásának a listáján, egy kicsit elgondolkodtam, hogy érdekes lehet-e annyira, hogy mondjuk egy Vietnám, egy Zöld-Foki-szigetek, vagy így tovább. Viszont az elmúlt napokban csináltam egy rövid közvéleménykutatást a baráti körbe, és kiderült, hogy mondjuk Laoszról, vagy utána többen hallottak, mint a Szandzsákról, tehát úgy gondolom, hogy van létjogosultsága is. Attól függetlenül, hogy mondjuk 6-800 km Budapestről még lehet teljesen ismeretlen, még viszonylag a Balkán területű emberek számára is. Igazából a mai nevén Szandzsáknak hívják, a Novi-Pazari Szandzsák így a törökközi történelmi nevéből ered a régiónak. De és hol is járunk pontosan ez? Így igazából a Balkánnak így abszolút a közepen mondhatjuk így, tehát egy ilyen, ha a mai, hogy mondjam, hogy a média beszokta állítani a Balkánt, akkor tudja azt mondanák, hogy a Balkán legsötétebb útja. Ez abszolút nem így van. Tehát egy nagyon izgalmas terület, egy borzasztóan összetett etnikailag, tehát ugyanúgy megtalálhatók itt szerbek, montenegróiak, albánok, korányiak, bosnyákok, tehát nem lehet azt mondani, hogy unatkozhat az ember, ha nyitott mindenféle népek megismerésére. Ahogy látszik is a városnak a címben 1761, tehát mindössze néhány évvel Szarajevó után alapították, és mai nap körülbelül, hát azt tudom mondani, hogy körülbelül 200-300 ezer ember él ebben a régióban. A legnagyobb város a Novi Pazar, körülbelül 100-120 ezeres város, ami igazából most nem annyira meghatározó, mint mondjuk régen volt, mivel az 1600-as években például Novi Pazar sokkal nagyobb volt, és nagyobb volt a lakosság, mint Budának. Tehát a törökország egy nagyon-nagyon jelentős város volt, amely félúton feküdt gyakorlatilag Szarajevó és Isztambul között. Úgyhogy nagyon-nagyon sok török hatás mind a mai napig látható a városon. Persze az évtizedek, évszázadok azért múltak, és ugye az osztrák-magyar monarchiához is kétszer tartozott a régió, illetve azért a jugoszláv hatások is igen erősen érződnek a városon, de ezt majd láthatjátok. És egy nagyon-nagyon kis félképig még bevezetőnek, hogy is áll össze ez a régió. Tehát ugye gyakorlatilag, amiről én beszélni szeretnék, az főleg a Novi Pazar környéki rész, mert az a legkarakteresebb, leginkább jellemző a Szandzsákra. Nagyon nehéz a Balkánon olyan térképeket találni, ami tényleg friss és pontos így az etnikai dolgokkal kapcsolatban. Ez is 2002-3-as. Azóta még annyival változott a helyzet, ugye, hogy 2006-ban Montenegró levált Szerbiáról, tehát ahol szerb többség van, az igazából helyenként már montenegrói többség, és nem minden kisebbség van jelölve, de nagyon jól lehet látni, hogy van kb. 200 000 bosnyák tömb, akik így legalább 90-95%-ban alkotják azokat a városokat. Most még szeretnék egy olyan 2-3 perces kis videót megmutatni, amit hát azt hiszem még 2 évvel ezelőtt készítettünk. Ez azért nagyon jól be fogja mutatni így a környék hangulatát, a természeti látnivalókat szerintem. 2-3 perces mindösszönöm, hogy sok mindenről részletesebben is lesz szó.
Igazából összesen már, nem is tudom, több hónapot töltöttem a Balkánon, és ez így mindig aktív utazás lent, tehát egy-két napot töltünk mindig egy városba, egy régióba, és utána tovább állunk, tehát nagyon sokszor mondhatom azt, hogy bejártam, tehát nem, általában nem lehet azt mondani, hogy egy régióról bejárt az ember teljesen, de nagyon-nagyon sok hely van. Például Amipazarban is 6-7-szer voltam legalább különböző hónapokban, és mindig megkapom ezt a kérdést az ismerősöktől, rokonoktól, barátoktól, hogy miért pont a Balkán, amellett, hogy nem veszélyes, tehát ez mindenhonnan lesz folyik, hogy nem veszélyes. Szerintem egyébként Európa legbiztonságosabb része. Tehát gyakorlatilag éjszaka is bármiféle félelmet tud az ember bátran sétálni. Tehát igazából nem tudom, hogy miért alakult ez így ki. Amit igazán szeretek a Balkánban az az, hogy nincs ez a kiszámíthatóság. Tehát például Nyugat-Európában vagy Észak-Európában sose szerettem azt, hogy bementem egy utcába, és már az utca elején láttam, hogy milyen számítható. Tehát a Balkánon sose tudhatod, hogy mikor hív meg valaki egy kávéra, mikor találkozol olyannal, aki csak azért megörül neked, mert magyar vagy, mert jártól, dolgozott volt, rokonai értek ott, vagy esetleg a háború folyamán befogadtuk őket. Úgyhogy sokkal inkább gazdagabb az egész, és szerintem egy 5 napos mondjuk balkáni út alatt sokkal több emléket tud az ember szerintem szerezni, akár az emberi kapcsolatokból is kiindulva, mint mondjuk bárhol máshol az Európai Unióban, szerintem legalábbis. Igazából a városban, ahogy említettem, még elég sok azért török vagy inkább ottomán-kori emlék van, tehát ugye a városban egész 1912-ig voltak törökök, tehát azért mi szoktuk mondani mindig, hogy 150 éves török uralom, de azért akár Koszovóban, vagy ezen a régióban, igazából ez nem 150, hanem közel 500 éves volt, úgyhogy nem tudom, mennyire van jogunk panaszkodni. Azért a házak stílusán lehet látni az ottomán építkezési mód, nagyon sok helyen, nagyon sok meccset van, ezek éppen látható meccsektől 1600-as években még és az eredeti, úgyhogy viszont vannak hozzásorok, ékszer ruhaüzletek, tehát igazából az emberek nagyon szeretik így a divatot is a helyiek, tehát már amennyire megfér egymás mellett a konzervativizmus és a modern dolgok, de szerintem Újpazar egy nagyon jó példa erre. És igazából, amikor Zoli azt említette az előbb, hogy Európa egyik legkonzervatívabb városa, Újpazar szerintem én legalább 35-40 országban voltam Európában, most nem számoltam össze, szerintem a legkonzervatívabb. Tehát, ha jól emlékszem, talán egy helyet találtunk, ahol volt lehet rakni. Tehát úgy kell elképzelni, hogy mondjuk, hogy van egy korzó, különböző kívülos helyekkel, és akkor az igazi kemény vonal a balkáni arcunk, és mondjuk narancslevet szülcsölgetnek. De szerintem sokat elmond egy városra, hogyha a főterén a helyi egyetemnek az iszlám fakultása van, tehát azért meghatározó. Egyébként amikor legeslegelőször Novipazarba érkeztünk, akkor már késő este volt, és igazából a parkoló megtelt, egyetlen egy hely volt ott oldalt. Mint utólag kiderült, oda jött egy nagy szakállamú biztonságra, és mondta, hogy oda bizony nem tudunk állni, mert az akutjának a parkoló helye. Kicsit szóba legyettünk vele, és egy 2-3 perc voltam múlva már ő állt be nekünk, és mondta, hogy semmi gond nem lesz, menjünk oda nyugodtan, viszont azért 8-ig menjünk el, mert a nem szereti, hogy ráhívnálnak. Úgyhogy ezért ez is szerintem sokat elmond az embereknek a nyitottságáról, mert azért nagyon sok olyan volt van egyébként, ahol ilyen arab jellegű dolgokat lehet kapni, tehát például a fönti könyv is az, hogy hogyan legyünk tökéletes muszlim nők. Tehát szerintem ez is sokat elmond. Illetve voltunk többször a ramadán ideje alatt is, tehát ilyenkor teleplakátozzák a várost, hogy mit szabad, hogy mit kellene csinálni, meg azért nem mindenki tartja be, tehát azért nem úgy kell elképzelni mondjuk Szaúd-Arábiát, de nagyon feltűnő, hogy az emberek ezt mennyire komolyan veszik. Itt a képen a mufti látható, ez azért raktam be ezt a diát, mert igazából egy nagyon-nagyon megosztó személyiség Szerbiában, mert például az előző elnökválasztáson indult, ami azért azért is pikás, mert azért egy nagyon erősen ortodox országban egy másik vallásnak a vezetője, mint elnök, ezért nagyon felszította így az indulatokat, de igazából 1,5%-ot értem, és persze értető volt, hogy regionális szinten kap csak szavazatokat, de például a saját valójában se őt választották, úgyhogy valamit azért éreztek. Néhány kép lesz majd így a tradicionális öltözködésről, a nők esetén. Szerintem azért jól látható, hogy próbálják a divatot követni, tehát azért nem kifejezetten csak a kemény vonalas iszlám ideológiát követi.
Igen, ez egy érdekes kép, mert a baloldali, hogyha megkérdezném azt, hogy hol található Európa legmagasabb minarettje, beleértve Isztambul európai részét és egész Törökország az európai részét, valószínűleg hát talán ezerből egy ember se fogja eltalálni, hogy az ortodox Szerbiában, annak is az egyik legszegényebb részén egy hegyi felsikon a semmi közepén. Ezt körülbelül 4-5 éve építették, és szerintem nagyon jól tükrözi azt, hogy ez a régió mennyire meg akarja mutatni, hogy ők ott vannak Szerbiában igenis, és meg akarják mutatni Belgrádnak, hogy velük számolni kell. Igazából ez érdekes, mert így az önállósodási törekvések mindig annak a függvényében változnak, hogy éppen a mufti mennyire van jóba vagy rosszba így a belgrádi politikai vezetésre. Az elmúlt évek nyugodtan teltek, úgyhogy szerintem sikerült a háttérbe kiegyezni. Érdekes ez, mert amikor oda mentünk, felszerettünk volna menni a minaretbe, a harmadik szintre. Igazából megnyitottunk és senki nem volt ott. Tehát 3 emeletes iszlám iskola. Már elő volt készítve így az ima órához, minden asztalra ki volt rakva a Korán, egyébként török nyelven. És mindössze 2 kislány volt ott, tehát bárki szabadon besétáltott. Annak azért igazán örültünk, hogy a mufti vagy bármilyen imám nem jött, mert nem biztos, hogy örült volna, hogyha így szó nélkül bementünk volna, de szerintem nem lett volna. És igazából azt meg azért adtam a jobb oldalra, hogy ez csak egy terv, de már elvileg jövőre kész lesz, hogy ők nem elégedtek meg ennyivel, hanem építenek egy még nagyobbat. Tehát igazából ez a 6 minaretes templom, a középső kettő az 99 méter magas lesz, ami alatt 99 szép nevét utal. Ez az egész világ 7. legmagasabb minaretje lesz, tehát a puszta közepén kilométerekre bármint, úgyhogy igazából nem érti az ember, de ők úgy látszik, hogy így gondolják ezt az önmegvalósítást, és nagyon-nagyon sok adomány érkezik, ugye nagyon sok szandzsáki is, nagyon sok balkáni dolgozik Nyugat-Európában, Észak-Európában, és a szandzsákiak közül is nagyon sokan küldenek haza pénzt, illetve azért meg kell említeni, hogy jelentős szaudi, katari és hasonló jellegű források is érkeznek a térségbe, úgyhogy ezekkel is számolni kell. Viszont én azt gondolom, hogy minden városban azért vannak olyan fiatalok, akik követni szeretik így a trendeket, és tényleg nem annyira követik a vallást, és nekünk is sikerült egy ilyen buliba bejutnunk. Egyetlen szórakozó hely van a városban, ami ilyen jellegű, és azért tudtam nagyon sok ilyen jellegű képet csinálni, mert a kezemben volt egy kis kompakt fényképezőgép, és mindenki azt mondta, hogy én vagyok a helyi fotós, és úgy pózoltak ott, mint hogy nem is tudom, tehát nagyon meglepő volt, és olyan azt látni, hogy ott sört ittak, tehát igazából nem számítottunk erre. Tehát kisebb boltokban például sehol nem lehet alkoholkat. Egy-egy nagy bolt van, ami országos láncnak a boltja, ott lehet, mert ott ugye nincs a helyi vallási vezetésnek ráhatása mondjuk. De azért nem jellemző. Tehát amikor például utcán akartunk este bort inni, akkor azért az askóból legalábbis úgy, hogy eltakarva, vagy akár a megcselőkre szoktunk sporteseményekre is járni. Nem biztos, hogy jó szemmel nézni, nem tudom. Ugyanúgy, mint bárhol máshol a Balkánon, a borzózás egy nagyon meghatározó dolog, és nagyon érdekes látni azt, hogy például, amikor voltunk Montenegróban tavaly előtt, egy hegyi kisvárosban, ami még ugyanúgy a Szandzsákban van egyébként, egy kb. 10 000-es városban, vasárnap este 10-kor minimum 500-an voltak a főutcán, ha nem többen. Tehát egy Magyarországon egy 100 000-es városban vasárnap este 10-kor gyakorlatilag teljes kihalt,ságban, nem olyan 10 000-esben. Az Oli viccesen meg is kérdezte párattól, hogy iskola, és akkor csak megintettek. Tehát más egy kicsit így a balkáni életérzés, és kicsit lazábban veszik a dolgokat, és ez nekem nagyon tetszik, hogy nincs az a merevség, mint ami nyugaton van. Nagyon fontosak ezek a magozóhelyek, tehát igazából nagyon-nagyon sokan csinálják azt, hogy vesznek egy-két zacskóval maguk közül is fel alá sétálgatnak. És érdekes, mert több helyen hallottunk, főleg mondjuk egyébként Koszovóban és az albánoktól hallottunk, hogy nem akarom Zolitól elmenni ezt a történetet, de hogy nagyon sokszor van az, hogy különböző csoportok fel alá sétálgatnak és elmennek akár éveken keresztül egymás mellett, anélkül, hogy egymáshoz szólnának. De egyfajta zártság még azért megvan. De nagyon jó lehet látni egyébként a képnek a bal oldalon, hogy vannak egyébként olyan lányok és fiatalok, akik nagyon-nagyon, mai budapesti szinten is nagyon divatosan öltöznek, és emellett vannak teljesen konzervatív viseletet hordó lányok is. Aki már járt a Balkánon, az talán
talán tudja, hogy a Balkánon nem lehet nem jól lakni. Tehát aki a húst szereti, annak egy Mennyországtól lett. Tehát van egy olyan mondás a Balkánon, hogy amit meglátunk, azt feltűzik egy nyásra, és rögtön mehetem ide. Kis túlzással ez így van, tehát tényleg rengeteg zöldséget esznek, úgyhogy szerintem mindenki talál maga ízlésének megfelelő ételeket. És tényleg ami nagyon kedvező szerintem, hogy olyan árak van, hogy gyakorlatilag egy ilyen hústál az mondjuk, hát nem tudom, 2-3 személyes mondjuk nincs 2000 forint. Tehát, ami Magyarországon hasonló jellegű balkáni ételekben van, az egy jól lehúzás szerintem, hogy az már a pofátlanságban állás ideje. Tehát mondom, meg kell érni ebből. A másik, ugye, ami a török korból ered, az a kávézásnak a nagy hagyománya. Nem csak számos kávézó van a városban, hanem számos kávépörkölő is van. Tehát például a felső képen 2 konkurens kávépörkölő van egymás mellett. Illetve érdekes megnézni, hogy itt az Úriember mögött is egy Mekka kép van, és mindenhol vagy Isztambul, vagy Mekka, tehát azért ez az identitást azért nagyon-nagyon jól mutatja, hogy nem úgy szervnek nem érzik magukat, de igazából nagy részük töröknek már azért, mert az 1910-es években több százezren hagyták el a Balkánt, amikor az osztrák-magyar monarchia meghonította ezt a részt, és akik kiköltöztek, néhány évtized múlva jöttek, nagy rész visszajöttek, vagy a leszármazottjaik, és mindenkinek van valami kötődése Törökországhoz. Hát ugye egy 100 000-es város, és mégis napi járat van Isztambulban, buszjárat, tehát ezért ez szerintem Budapestről nincs így. Valamelyik közelebb van, de azért nem van sokkal. Néhány eredeti törökkori épület is van a városban. Ez nagyon érdekes, mert ez kb. 1600-as években van, és mindig is 400 éven keresztül egy panzió volt. Most egy néhány évig tulajdonjogi problémák miatt nem lehetett megszállni, de én úgy tudom, hogy ezek megoldottak, és kb. 10 euróra egy 400 éves épületben lehet akár nem földszínűen kávézni, és nagyon kevés ilyen épület maradt a Balkánon, ami tényleg eredeti, és én láttam mai nap egy kb. 100-120 éves fotót, és pontosan úgy nézett ki, persze a szövegtől eltekintve, mert azért az már egy ilyen reklámjellegű dolog. Egyébként a városban nagyon sok ottomán jellegű ház van, ami inkább Törökországra vagy Szarajevóra emlékeztet, és nagyon sok helyen meghagyták az eredeti sírokat, tehát a 4-2-300 éves sírokat, és sok helyen, akár házak udvarában is ott vannak olyan sírok, ami beszéltünk valaki, hogy nem oda tartozik, de egyszerűen ott nem tudják már, mikoriak, több száz évesek, és egyszerűen inkább körben vették egy kaddal, és ott hagyták. Tehát azért megvan ez a műemlékeknek így a tisztelete mindenképpen. Ugye azért nem lehetünk el szólni mellett, hogy azért évtizedekig a titói Jugoszlávia része volt Új-Pazar is, és azért sok szempontból azért ez megőrződött. Tehát ahol meg szoktunk szállni, gyakorlatilag mindig olyan szoktunk. Igen, tehát akárhányszor voltunk, mindig ugyanabban és fogadóba szállunk meg, és ott azért nagyon-nagyon jól látszik. Tehát minden szobában ez egy régi tekerős telefon van, és nem úgy kell elképzelni, hogy oda megyünk, és akkor mondjuk a szállásadó számítógépen beüti a dolgokat. Van egy ilyen vastag, ekkora kis könyve, amit szerintem 80-as évek óta legalább használ, és abban kézzel így bevésségül a dolgokat. És nagyon sok ellátni egyébként a titóképeket, még azért nagy kultusza van, tehát de ez egész Jugoszláviában így van. Tehát vannak Szerbiában is, Szarajevóban is olyan kávézók, ami abszolút neki van szentelve, tehát így mindenféle emléket, relikviát, amit lehetett, hogy összegyűjtöttek. Na igen, ezt azért raktam be, mert többször jártunk Szerbiában a foci mérkőzéssel, akár Novi-Pazarban is, és nagyon-nagyon érdekes, hogy főleg amikor a belgrádi nagy csapatok mennek, hogy ez mennyire ez nem csak a fociról szól, hanem ugye az identitásról is, és nagyon jól lehet látni, hogy van is, hogy bosnyák, török, szandzsáki zászló, gyakorlatilag minden csak szertem, és sokszor már önmagában elég ez ahhoz, hogy ők megmutassák, hogy ott vannak. És nem is kell mondjuk bármiféle prágásszövőket skandálni ahhoz a szemben élő szerb-tökereknek, hogy felidegesítsék őket, hanem annyit szoktak például 500-500 éven már. Tehát, hogy jelezik, hogy 500 éve ott vannak, és hogy ott is terveznek maradni, meghagyva így az etnikai és vallási egységet. Ugye fölül is azt, hogy üdvözöljük Novi-Pazarba törökül, tehát érdekes ez. Kolostort meglátogatunk ugye környéken, nekünk a személyes kedvencünk az Füllenék a kolostor, ahol gyakorlatilag egy sziklafalba van bele vésve. Többször is voltunk itt, és a képen látható úriember egyébként meglátta, vagy megtudta, hogy honnan jöttünk, bekísért minket az ajándékboltba, és nem csak képeslapokat, de még ilyen DVD-ket is kaptunk mindenféle görög ortodox kolostorról. Tehát igazából
ő szerintem azt akarta, hogy jusson el a világban ide, hogy ők még ott vannak. Tehát nagyon érdekes helyzetben vannak azért így a szerbek, de azért mégsem annyira, amit Koszovóban, tehát erről Zoli fog talán mesélni a koszovói szerbeknek a helyzetéről. Minden esetre ez egy nagyon-nagyon kis látványos kolostor, és felajánlotta nekünk a szerzetes, hogy bármikor megyünk, akkor ingyen ott megmutatunk, úgyhogy még eddig nem éltünk a lehetőséggel, de talán egyszer mindenképpen. És ami igazából a természeti látnivalókat illeti, ez az Ugráckanyon, és azt mondanám, hogy ez a kevésbé szép része Szerbiának, tehát a Szadzsáknak, tehát az igazán gyönyörű részek Montenegróban vannak. Persze mi nagyon örülnénk szerintem Magyarországon is egy olyan kanyonnak, ami 9-szer fordul vissza egymás után. Tehát kiváló hely mondjuk egy kajakozásra, vagy egy kis kultúrára. Igazából így jutottunk el ide, hogy nem túl messzi városba megkérdeztük, hogy tudná valaki segíteni, és egy terepjáróval valaki kivitt minket, úgyhogy nagyon segítőkészek az emberek. Nagyon sokszor van az a Balkánon, hogy mondjuk sose foglalunk szállást előre, és akkor oda megyünk valakihez, megkérdezzük, hogy van-e szállás, azt mondja, hogy nincs, már akkor telefonál, ott sincs, következőben 10 perc múlva biztos, hogy már ott vagyunk a szállásnak, tehát nem egyszerű. És aki igazából a túrázást szereti, nem lehet, hogy ilyen halbán napoknak, tehát annyira érintetlen ez a rész, hogy itt tényleg napokat el lehet túrázni, úgyhogy az ember nem hogy várossal, de még faluban sem találkozik, tehát nagyon-nagyon izgalmas, és igazából a jobb oldali képen látható ez a Lim folyónak a forrása. A Lim egy nagyon-nagyon meghatározó folyó a Balkánon, három különböző helyen is van, vagy Boszniában és Montenegróban is, és ez annyira hideg, hogy körülbelül, hát július vége fele voltunk, azt hiszem, és körülbelül 3 másodpercet írtunk benne annyi a lábban, tehát ilyen 4-5 fokos a víz még nyáron is, úgyhogy a tisztaságáról szerintem is kell beszélni. Ugye ez már montenegrói oldal, ami azért általán még kevésbé látogatottak, tehát ez az Pláv környéke, ez azért nagyon nehéz, mert ez gyakorlatilag egy eldugott hely, mert itt igazából aztán Albánia jön, egy földútba vezet az egész a határon. Úgyhogy aki ide jön, az tényleg azért megy oda, mert ezt szeretné látni, és szerintem érdemes, mert azért a Balkán is fejlődik, szerintem nem olyan mértékben persze, mint mondjuk Magyarország vagy más hely, de szerintem nem. Tehát amit most érdemes megnézni, sok dolgot nem mondjuk lehet, hogy 5-10 év múlva már más lesz, és igazából a oldal, amit látható, az egy hagyományos, hát igazából egy hagyományos albán lakótorony hulla. Erről Zoli fog mesélni meg, de igazából ilyenben többször is aludtunk, és nagyon érdekes, hogy milyen történetek kötődnek így a hullához. A másik meg a Balkánnak az ikonikus autója, a 2-es Golf, hát ha nem látjuk belőle már 500-at vagy 1000-et, de általában több 10 000 van. Tehát amit Németországban levetlenek, az egyből megy a Balkánon, valamilyen útvonalon. És akkor ez az optimista feltételezés volt, hogy levetlenek, tehát igazából bízom benne, hogy így kell. A másik két mellette ez nem tűnik túl érdekesen, de a történetben szerintem nagyon az, mert amikor itt voltunk, ez egy Huszínyi, ez a legeslegutolsó város Montenegróban, miatt Albániában jön az ember. Ezt úgy kell elképzelni, hogy montenegrói határ, montenegrói albán határ, erről nem tettem meg képet, de utána még 10 méter aszfalt, és utána vége az aszfaltnak, és onnantól már csak köves út volt. Arról most nem beszélünk, de az egy 60 km személyautóval 6,5 órát tettünk meg, tehát ott voltak és jól szakadékok, és remélem, hogy ez egy nagyon emlékezetes út volt. Ez pedig ez a kép az azért emlékezetes, mert pont a Bájárnak a napján volt, tehát ez a Ramadán napjának a legeslegutolsó napja, amikor naplemente után nagyon messziről is jönnek rokonok, és azt ünneplik, hogy ugye vége a böjtnek. És ilyenkor kisgyerekek is az utcán ünneplőben voltak, nagyon érdekes volt, és arra gondoltunk, hogy amikor elindulunk reggel, nem veszünk semmit, majd itt az utolsó településre jó bevásárolunk. Bekajálunk, de hát nagy meglepetés, hogy minden zárva volt, de úgy kell elképzelni, hogy gyakorlatilag mint egy ilyen teljes zárat. De nem csak az éttermek, meg ilyen helyek, vagy a vendéglátóipari egységek, vagy minden. És elég nagy gondban voltunk, mert tudtuk, hogy utána ez a 6-7 órás rész, ahol gyakorlatilag szintén nem valószínű, hogy egy 100 fős albán faluba találunk már miatt, ami azért tömeg. Tehát 4-en voltunk ezen a túrán, azért az neked is. És ekkor megláttuk, hogy étteremben voltak átmutatva, volt zárva, bekopogtunk, és mondtuk, hogy szeretnénk valamit enni. És azt mondták, hogy hát ezt nem lehet, sajnálják, ma zárva vannak, jöjjünk vissza holnap.
Kicsit ott álltunk pár percet, és akkor kinyitottak még egyszer, és mondták, hogy menjünk be. Kerestek valamit, ami még a konyhán volt hátul, és mondták, hogy menjünk hátra, nem szabad, hogy meglássanak minket, de hogy ezt nagyon szívesen adják, és igazából tudják, hogy ezt így nem szabad, de hogy ha hátra megyünk, akkor elfogyaszthatjuk, és nem is fogadtak el érte semmit. Tehát azért a Balkánon nagyon-nagyon sok helyen ettünk, ittunk, sőt, szállás is volt ingyen, tehát nagyon-nagyon erős a vendégszeretet, és a vendéget teljesen máshogy kezelik, és főleg a messziről jött vendéget, úgyhogy szerintem ez abszolút egy egyedülálló dolog. Hát a végére beraktam ez egyszer a Santiago jöttünk hazafele, és már messziről láttam, hogy ez nem egy hétköznapi autó lesz, és akkor pontosan tudtuk, hogy merre megyünk, de azért öreget leítettük, hogy jó, biztos jó fele megyünk el. Hát nem csak a motortédemes nézni, hanem hátulját, de ketté volt rágva az autó, tehát nincs hátulja a motor, egy kicsit így sportosítva lett. A másik meg már igazából a Balkánon az asztalmának az ármegoldása, hát ha nincs más, akkor muszáj így. Tehát a balkáni ember az nagyon-nagyon találékony, és nagyon sok érdekes megoldást lehet találni mindennel kapcsolatban, de valahogy meg kell oldani a dolgokat. És én igazából ezzel a képpel szeretném megköszönni a figyelmet. Ugye ez a montenegrói szerb határon készült, ez azért érdekes hely, mert azért nem tudom Európában sok ilyen van, ahol gyakorlatilag itt a határ mindkét oldalon kb. 200 000-es több bosnyákok élnek, tehát nem az államalkotó név. Úgyhogy a Sandzsákot így ahogy van ketté vágta ez a határ, de azért annyira nem nincs megosztva mégse, és szerencsére egy nagyon könnyű az átjárás, és kíváncsian várom így, hogy mi lesz ennek a térségnek a sorsa, mert azért nagyon sok esélye szerintem. Úgyhogy köszönöm szépen, és átadnám Zolinak a szót, aki Koszovóról mesélni. Aki még szeretne rakit, az koszovói raki lesz a vezetésben. Én azért választottam, hogy ugye a Balkán államaiban bemutatom Koszovót, nagyon sok oka van, és tulajdonképpen azt szeretném bemutatni, hogy miért Koszovót választottam itt a vetítéssel, ugye mert tegnap is adtunk elő, és akkor... Tehát sok országban tudtunk volna választani, ami nagyon izgalmas a Balkán, de nekem annyira megfogott Koszovót, hogy én is elmondhatom, hogy voltam legalább 30 országban, Európa, Ázsia, de a Koszovó és a Szandzsák az egyik legizgalmasabb terület, legsőbb oldalú. Röviden egy ilyen kis történeti áttekintés Koszovóról. Észrevettem, hogy ez egy szerb nyelvű térkép egyébként. Koszovó a Jugoszláviának volt autonóm tartománya 1989-ig, majd ugye Milosevic elvette, utána elkezdődtek mindenféle autonómiai törekvések. Lényeg az, hogy Koszovó egy oldalon kiáltotta ki függetlenségét 2008. február 17-én, és eddig 112 ország ismert el. Azért tettük oda a Bill Clinton szobrát, ez tulajdonképpen egy lakótelep mellett áll, mert hát elég sokat köszönhetnek a koszovóiak, hogy az Egyesült Államoknak létrehozta ezt az országot, meg a NATO-nak. Egyébként az Európai Unióból hát olyan 5 ország nem ismeri el a Koszovó függetlenségét. Szlovákia, Ciprus, Spanyolország, Görögország és még valami. Románia, igen. Ahol vannak olyan kisebbségek, akik ott tömbben élnek, és esetleg attól félnek, hogy kívánnak. Ez a Newborn, ez tulajdonképpen egy jelképe Pristinának, ezt a függetlenségkor állították. Ezek ilyen nagy betűk, ugye újjászületés jelent, minden évben átfestik. Tavaly készült ez a fotó, akkor a menekültekről, vagy ilyen menekült válsággal kapcsolatban szöges drót, felhők voltak rajta, de ez minden évben más színű, meg más dolgot ábrázol. Még annyit szeretnék a térképezet elmutatni, mert ez fontos tudni, hogy Koszovónak a 93%-a tulajdonképpen albán nemzetiségű, és a 5-6% szerb, a többi 5% szerb, a többi pedig vagy koráni, vagy bosnyák, vagy török. A szerbek itt Kozovszka Mitrovicától északra teljesen többen élnek, illetve itt van egy-két megye, ahol pici többségben vannak, de ott albánok is laknak. A gorániak pedig itt laknak ezen a térségben. Az Ibár folyótól északra laknak a szerbek.
Azért raktam meg ezt a képet, mert tulajdonképpen koszovóiak elég sokat harcoltak a szabadságukért. Főleg Nyugat- és Dél-Koszovóban rengeteg UCK harcosnak a szobra látható. Ezek ugye köztük élő személyek, akik 1998-99-ben haltak meg, tehát ez az ember is valószínűleg ott lakott Prizrenben, a kép ott készült. Elég sok ilyen szobor van. Sok olyat látni, hogy a sírokon, a saját rokonoknak tulajdonképpen egy teljes alapos bronzszobra van a síron, akik sokszor fiatal gyerekek. A másik képet még azért raktam el a Koszovói Múzeumból, mert az Egyesült Államoknak igen sokat köszönhettek, hogy ugye létrejött Koszovó, és hát nagyon nagy az albán, rengeteg albán emigráns lakik az Egyesült Államokban és Svájcban, tehát megvolt a nyugati támogatás Koszovó függetlenségéhez, de politikában mi nem akarunk belemenni. Itt úgy szintén egy másik harcost látunk, és ez pedig egy koszovói emlékmű, nagyon tipikus a kulla, ez egy, majd lesz róla szó, ez egy albán tradicionális ház, annak a lerombolt háznak a egyik falából készítették az emlékművet Decsába, ami egyébként a világörökség része. Egy kisfiú, 2 perces kisfiú Koszovói. Tulajdonképpen ezt azért raktuk, ez az első koszovói utazásunk alatt, ahol Ádámot is megismertem, meg én többen megismerkedtünk, akkor raktuk össze ilyen koszovói feelingből, meg életérzésből ezt a kis filmet. Én tulajdonképpen arról fogok beszélni, hogy ugye, miért szeretem Koszovót, azt próbáltam egy csokorba gyűjteni. Egyrészt azért, mert a mi egyesületünk ott alakult meg, ez az első kiállításnak a képei. Egy koszovói kullával tulajdonképpen itt döntöttük el, hogy akkor ezt mutassuk meg az embereknek, mert ugye Ádám is elmondta, hogy sok egzotikus hely van a világban, de véleményünk szerint a Balkán nagyon egzotikus, továbbá viszont olyan fenntartásokkal vannak az emberek a Balkán felé, aktív 50-60 országot utazó emberek kérdezik mindig, hogy biztonságos elmehetnek-e. Mindig azt mondjuk, hogy igen, Koszovó a világ egyik legbiztonságosabb országa, ezt nem én mondom, hanem kinti diplomaták és kinti magyar rendőrök. Semmiféle atrocitás soha a turistát nem ér. Lesz egy kis filmünk, amiben benne van egy diplomata ismerők, barátunk is, ő is elmondja, tehát mi ezért is szeretjük Koszovót, mert egy végtelen vendégszerető és befogadó ország. Tehát tulajdonképpen itt alakult az Egyesület, amihez bármikor lehet csatlakozni egyébként, tehát csak mi készítettük. Azért tettem be ezeket a képeket, mert Koszovóhoz hozzátartozik, hogy egy rendkívül fiatal ország. Tehát ez nem csak azt jelenti, hogy ugye 8 évvel ezelőtt alakult meg Koszovó, hogy kiáltotta ki függetlenségét, hanem azt is, hogy a lakosságnak a 70%-a 30 év alatti. Ami egy rendkívül magas szám, mert a koszovói családokban 5-6 gyerek is van.
Most már picit visszaesett, már ugye el is kell tartani a gyerekeket, de ez főleg a független, a 80-as, 90-es évek alatt ez egy, hogy ki nem mondott propaganda volt, hogy mi ezt az országot szaporulattal veszük át. Itt albán lányokat látunk népviselben, nekünk táncoltak egy kólabulin. Ezt egy meccsen készítettem, egy kisfiúról, egy kosármeccsen, és ezt meg egy faluba kijöttek elég fiatalok. Tulajdonképpen bármikor, hogyha megyünk a fényképezőgép elé, urának is barátságosan a fiatalok érdeklődnek, honnan jöttetek, tehát hagyják magukat fényképezni. Még egy olyat kérdeznék, hogy volt esetleg valaki Koszovóban? Voltatok, jó? És olyat, hogy aki nem volt, miatt időt volna az eladásra, szívesen elment volna, hogyha lehetősége van, vagy van valami fenntartása? Szívesen. Szívesen, jó. Hát valószínűleg azt indultok ezen az előadáson, már szívesen elmentitek volna. Na, szóval egy rendkívül fiatal társadalom, és rendkívül vendégszerető. Most a következő kép, igen, ezt azért tettem ezt a képet, mert itt, ahogy a tegnapi előadásunkban is az egyik barátunk elmondta, ő Koszovó női szemmel tartott előadást. Itt a nők, a férfiak férfiak. Tehát a nők szeretik megélni nőiességüket, a nők nőiesen öltözködnek, tehát az a hosszú haj, magas sarkú cipő, nőiesebb ruhák, a férfiak meg inkább férfiasabbak. Tehát ugye, megmondom őszintén, a világ legjobb város szerintem Budapest, de néha a metron nem tudom a korombeli vagy fiatalról, hogy fiú-e vagy lány. Tehát ilyet Koszovóban nem lehet látni. Itt az egyik képen, ez tulajdonképpen Észak-Koszovóban volt, egy mini butikot, a Kult, az egyik barátunk, butitársunk állata nézi. A nők a jobb képen vannak, tehát rengeteg modern divatbolt van, tehát modern öltözködnek a nők sírosan, de viszont a tradicionális ruhákat is meg lehet vásárolni. Ez kicsit inkább ilyen törökösebb, régebbi, de az esküvőkökből ilyeneket voltak a nők. Most van olyan sugárút, ahol a sugárút általában a kereskedők szakosodnak, tehát tulajdonképpen utcák vannak, vagy utcarészek, amik csak ruhát árulnak, csak ékszert árulnak. Ádám egyszer összeszámolt egy utcában, 46 esküvőről volt, nem egy olyan hosszú utca volt. Igen, ha beszéltünk a fiatalokról, a következő képet azt azért raktam meg, mert ez egy patriarchális társadalom, itt az időseknek rendkívül tisztelete van. Tehát a tisztelete, tehát itt nincsen kidobva a bácsi az utcára, itt nincsen hajléktalan, tehát itt az idős ember tisztelik. A kor előre haladtával sokkal jobban tisztelik, mint a fiatalabbakat. Tehát ez nekem nagyon-nagyon vonzó. Itt egyébként ez egy kivételes településen készült ez a kép, ott az másik barátunk a Csaba, itt én vagyok ebben a Priszben. Ezek nem albán bácsik, hanem török bácsik. Pár ezer török is él, ez Mamusa nevű település, ahol kizárólag törökök élnek, akik ott maradtak. Az is érdekesség, hogy ugye majd lesz itt a gasztronómiáról is szó, hogy a török faluban nem lehet kapni török kávét, de ők is az eszpresszót isszák, de nem másik dolog. Rendkívül kedvesek az idős urak, sokszor az idősek is dolgoznak, valószínűleg nekik megvan a nyugdíjuk, tehát valami kis nyugdíjuk, de a dohányárosítástól kezdve mindenféle keresett kiegészítést folytatnak. Engem ez a bácsi nagyon megragadott, mert ez egy vízipisztolyt árul ez a bácsi. Tehát ilyet nem tudom, Albániában, a Szandzsákon kívül elképzelhetetlen, hogy egy idős bácsi öltönyben vízipisztolyt árul. Ezek az urak meg, hát ugye mint minden faluban, meg városban, tradicionális Priszben vannak, és kívülnek, beszélgetnek. Tehát a rakin, aki kapott, ez ott készült egyébként, ott is a bácsia, de majd lesz róla szó, ilyen Priszben van. Hát itt is az öreg urak egyébként, ez a bácsi ugyanaz csak 5 évvel később, tehát bármikor oda lehet ülni, merjünk beszélgetni, hát amennyit tudunk. És fényképezkedni. Itt ezt a képet pedig azért tettük be, mert ez egy igazi albán hullában, egy albán vendéglátást ábrázol. Ugye behívtak minket, ebben a hullában laknak még, hulláról mindjárt lesz szó, és ugye cigarettával és kávéval kínálnak. Ezt, aki esetleg elmutatott még a Balkánon, azt úgy illik elfogadni. Tehát itt meg beszélgettünk éppen a
helyi emberekkel, az egy angol tanár az iskolában, a faluban. Vendégszeretet miatt tettem be ezt a képet. Tulajdonképpen itt a koszovói barátaink vannak, nagyon könnyű barátkozni az emberekkel, fiatalok, rendkívül közvetlenek. Itt az egyik barátunk két csinos lányhoz ment oda, meg két fiúhoz, tehát mindenki barát, olyan, mint a régóta ismernénk egymást. Hogy miért szeretem Koszovót, tulajdonképpen itt városokat tettem be, meg településeket, a látnivalóit gyűjtöttem össze, például Ferizáj, ahol egy ortodox templom és egy mecset van, egy telkem, ez ritkaságnak számít itt a Koszovóban. Pristina a főváros, arról betettem ezt a képet, a Newborn, tulajdonképpen mögötte van egy sportcsarnok, ez inkább kicsit jugoszláv baroknak nevezhető város, az óvárosa sajnos elpusztult, néhány ház vagy egy-két utca maradt meg, ami tradicionálisan ottomán, például itt látjuk ezt a házat, vagy pedig az etnográfiai múzeum, és a Pristinának egyik kedvenc helye a piac, ahol tényleg biozöldségeket és különböző tárgyakat lehet vásárolni, mert itt mindenki kis termelő, tehát itt Koszovó erősít a biozöldségek. A nagy kedvenc és Koszovó kulturális fővárosa Prizren, Prizrennek az öreg hídját látjuk, a mecsettel, a belvárossal, a Fellegvárral, itt is ugye 500 évig az Ádám elmondta, mint a Szandzsákban, 1912-ig voltak a törökök. Tehát rengeteg ugye, török épület van, vagy ottománkori épület. A Fellegvárból letekintünk a folyóra, rengeteg mecsetet meg, tehát ez a 30-40 mecset van föntről, lehet számolgatni őket. Törökfürdő, átugrottam, nem baj. A következő település a Mamusa, ami egy török falu, kávézójával, tulajdonképpen ide abszolút nem járnak turisták, mint Koszovóba se, de valószínűleg mindig nőjük a turistáknak, ide senki nem megy el. Ez egy kávézó, kint ülnek az emberek, fogadnak minket, nagyon finom kávéban, török kávé nincs. Gyakovának látjuk itt az egyik utcarészletét és a bazársort. Ez egy mondjam, sok felekezetű város, természetesen ezt is nagyjából már albánok lakják. Nagyon híres a bazársor, ilyen fa, kis bódék, meg kis épület, egyszintes épületekből áll. Ez már a kávézás után, de mindig tömeg van a kávézók előtt, ez késő este készült. Koszovóban vannak várak is, Novobrodó, vagy például a Zvecsáni vár, hát ez azért van szertvászló, mert ez még az észak-koszovói részen van. Föl lehet mászkálni, nagyon szeretjük a Korzót, Ádám már mesélt róla, éjszakai élet, nagyon vibráló, nagyon élhető város, Prizren, itt egy éjszakai kép van, ahol az emberek korzóznak, a legnagyobb hidegben is tömegek vannak az utcán. Magyar vonatkozású képet tettem be, a magyar vonatkozású kép az azért, mert ez tulajdonképpen első világháborús sír egy ilyen közparkban, ott a gyerekek játszanak, az egy kis csemege miatt, hogy tudod, első világháborús halottak vannak. Ez Pejában vagy Pecsben van, gyerekek játszanak, ugye azt látnánk, valójában kétszer voltunk mi ebbe a kis temetőbe, mindkétszer valami állatot kínoztak a gyerekek, egyszer egy teknős, egyszer egy gyíkot. Ez most komolyan, tehát valamilyen furra hatással vannak, rájuk szóltunk. Rendkívül szép a természete, ugye Koszovó tulajdonképpen egy tányérként kell elképzelni, szélén óriási hegyek, egész 2600 méter magasságúak. Ez a Kazigorza víztároló, gyönyörű vize van, Rugova völgy, bele kell húznom, nagyon hosszú. A Mirusa vízesés, itt 7 vagy azt hiszem 9 vízesés van egymás mögött, ez mindig 10 fokos, de nyáron nagyon lassú bele és így úszkálni a vízesés lábánál. Ez is Prevalna hágó, ez pedig ott egy fiatal, azt tettem be, mert olyan gyors folyók vannak, hogy egy fiatal ember átugrott oda, és a vizes körüleken egy óráig egyensúlyozott, mire visszamenjen, nem mert visszamenni. Még ha beleesik, akkor elviszi a folyó, tehát földre rögtek a haverjai. Itt pedig a medve, a gazdag állat és növényvilága van a Koszovónak, van egy medvepark, ahol tulajdonképpen vendéglátózó medvéket gyűjtöttek össze, és most egy ilyen medve nyugdíjas otthon található, az Újságban mellett van. Bunár Fesztivál, ez egy környezetvédelmi zenei fesztivál, ahol ilyen a főesemény, ilyen traktorgumikon lecsúszunk a folyón. Aki szeretne jönni, júniusban lesz, tehát megyünk. Magyar csapatként először voltunk mi kint.
Nagyon izgalmas kaland. Ez a start, itt elindulunk. Aki elveszi a gumit, egyébként nem még, tehát követ térdig, combig ér. Aki kicsúszik a kezéből a traktorgumi, annak elment, az viszi a folyó tovább, az kiesik. Egy perces. We have made this festival possible because it dates maybe 30 or 40 years before. We are just warming up. We should see the atmosphere for tomorrow. Keep your environment and you will have your life clean first thing and everything else that it comes with that. Ezt vekkesen pörgettem, mert már láttam 2 óra lenne. Ezt azért, ugye a Bunár Fesztivál minden évben van, a folyó megtisztítására hozták létre egy non-profit szervezet, akivel együttműködünk. Aki segít takarítani a folyót, az részt vesz egy bulin. Vannak különböző külföldi DJ-k, mi is küldtünk Magyarországon már zenészeket ki. Tehát tulajdonképpen egy ilyen buli hétvége, aminek ez a lecsúszása fő eseménye. Azt szeretném megnézni, ki tudja, ki ez a hölgy. Rita Ora, egy koszovói származású, most már ez a Tenezis, vagy milyen reklámokon szerepel állandóan. Ezt azért tettem be, mert az albánok rendkívül szeretik a saját zenéjüket, tehát mindenhol az albánok a saját zenéket hallgatják. Mindenkinek van CD-je, 1 euróért. Én azért is szeretem Koszovót, mert ott nem a angol slágereket hallgatjuk, hanem a helyi slágereket, amit azt kell tudni, hogy az YouTube-on 50-60 millió is valamiket megnéznek, mert ilyen albánok mindenhol vannak a világban. Belehúzok egy picit. Nagyon szeretem Koszovót azért, mert nagyon szeretik ők a sportot, mint ugye volt Jugoszláviában. A sportnak nagyon nagy hagyománya van, itt egy kosármeccsen voltunk, ott vagyunk, mint nézők, ez a Prizren, Pristina rabladó volt. Első koszovói aranyérmes, ugye most augusztusban, ez a Malinda Kelmendi Cselgácsban. Gasztronómiáról meg kell pörgetnem, egyszer kim voltak a barátaink, akik a Good Food, maga a BBC Good Foodnak a főszerkesztő, és ők csináltak vele egy 6-8 oldalt, mert annyira bejött a gasztronómia. Daka bácsi rakiáról nem kell mesélnem, itt látjuk egy ortodox szerzetest, aki bort készít. De Rovec környékén rendkívül, a borászat rendkívül fejlett, rendkívül jó minőségi borok vannak. Daka bácsit azért tettük be, mert ugye itt az időseknek olyan tisztelete van, az édesapját tette rá a bor címkére. Akik már jártak Balkánon, tudják a grillekről, mindenhol jót lehet enni, rosszat enni nem lehet. A grilltálat, a burek, itt tradicionális albán hegyvidéki kaják vannak, és ugye ahol a hegyvidéki folyók mellett rendkívül jó tisztálkozók, és olcsó lehet mindenféle finom ételeket és friss ételeket fogyasztani. Ezt a képet pedig azért választottam, hogy egyrészt az albán fiatalok barátságosak, és illetve mindenhol grilleznek. Ezt tulajdonképpen ott a Mirusa vízesés mellett hoztak egy rácsot, rádották a húst és piknikeznek. A sütemények, a trilecs azt mondja, én nem eszem tejet, de ez a trilecs ez a leghírebb sütemény, aki egyszer megkóstolja egész életében, visszavágyik Koszovóba, hogy egye, egy másik albán süteményt látunk. Magozzák, Ádám már mesélt róla, az esti korzónak kiadhatatlan kellékei a különböző finom, friss meleg magok. A kávékultúra, török kávé, de a Koszovóban inkább a macchiato és az espresso megy. Kullákról röviden szeretnék beszélni, ez a tradicionális albán házak, amiben ezek több száz éves házak, régen lent egy nagy család lakott, lent voltak az állatok, középen a nők, férfiak, és felül pedig van az oda, ahol tehát nők és a gyerekek, felül pedig a férfiak laktak. Vérbosszúban nem tudunk belemenni a Kadumba. Koszovói kulla, ezt mit csináltuk egyébként egy elemlámpával készítve, legalább 2 perces idővel.
minden programunk csúcspontja a Kulla, és Kosovska Mitrovica pedig ez az a határváros, ami hát tulajdonképpen innen északra, hídtól északra csak szerbek laknak elmondhatóan. Ez az a híres híd az Ibát folyónál. Tulajdonképpen Koszovóban vagyunk bent, északon az emberek úgy tekintik, hogy Szerbiában élnek, dinárral fizetnek, ortodox feliratok, délen pedig albánok, itt mi egy szerb felirat előtt állunk. Ez egy szerb templom, Koszovóban szerb szuvenír volt, szerb, kicsit nacionalista feliratok, This is Serbia, Srpski grad, ez egy szerb város. Hozzátenném azt, hogy Szerbia a legnacionalistább városában, a hídlábánál nekünk éjszaka 2-kor betették üvöltve YouTube-ra a magyar himnuszt. Szerb, inkább futballból igen különböző fiatalok. Ezt át kell ugranom, egy 5 perces videó. Nagyon sokat lehetne beszélni Koszovóról. Mindenkit arra összekérjük, hogy jöjjön el, nagyon jó, mert nincsenek turisták, tehát a saját házunkból nem fogunk találkozni emberekkel. Ez a kép, tehát Képkor meg Love Koszovó. Aki el akar jönni, az keressen minket, ha velünk szeretne eljönni, mert mi nem a, és ezért is jöttünk a Járatlan Tart Fesztiválra, nem a magányos bóklászást részesítjük előnyben, hanem a csoportosan átéljük az élményeket. Itt fölvettük a kiszt, és egy bácsi annyira megülött nekünk, hogy elkezdett furujázni. És még azért szeretem Koszovót, mert mindig van valami érdekesség, valami különlegesség, például a Prevella hárón 1500 méter magasan volt egy ringispül felállítva, vagy pedig ott van egy nagyon régi törökkori híd, lementünk megnézni, kiemeltük a folyóból egy magyar katonai bögrét. Vannak rendkívül jó jugoszláv parok épületek, mint például a Kosovska Mitrovicai bányászemlékmű, ezt messziről lehet látni, ez óriási, egy lóitatónak nevezzük el, vagy a pristinai könyvtár, ami a világ 10 legrondább épületek között is látunk egy listában, a vélemény szerint ez nagyon szép. És hát Koszovóban a különlegességek, ilyen egy dohány volt, tehát mindenki kereskedik, vagy pedig Velika Hocsában, ami egy szerb kis minifalu, ilyen fakereszteket állítanak össze egy rakis üvegbe, vagy pedig a másikat így ez egy hentes üzlet, tehát csirkét árulnak, vagy pedig itt pedig a Mirusa bölcsőz, a sétálók vehetnek nagyon cukros üdítőt, mobiltelefonnal, feltöltőkártyával is. Tehát ez ilyen, nagyon sokan kereskednek, ugye, mert az ipar nem nagyon van, meg szolgáltatás. És még azért is szeretem Koszovót, mert tulajdonképpen egy indultozás Jugoszláviában, több helyen, mint Ádám is jelezte, titóképek vannak, tehát főleg az 50-es, 60-as, 70-es korosztály nagyon jól emlékszik a balkáni Svájcra, ahol Titónak ugye nagy kultusza volt, és jól éltek. Itt is egy ilyen minimarket, ez még Szerbiában van, de integetünk Tito és Jovánka. És végezetül köszönöm a figyelmet. Ja igen, hát a jugoszláv autók még megmaradtak, mert Jugoszlávia olaszból lett jugoszláv, az asztal a fiát. Most jöttem rá, hogy még egy órát tudnék beszélni. Akit érdekel, az privátban keressen minket, hogy jöjjön, hogy szívesen tartunk másos előadást. Köszönjük a figyelmet! Köszönjük.